Nagy tiszteletet és szeretettel köszöntök mindenkit a mai testületülésen. Megállapítom, hogy a képviselőtestet határozatképes, mindenki jelen van. Persze, mint kérni jegyzőkönyv vitelkészítésre Petőfi Zsolt képviselő, és Szőlős András képviselő urat jegyzőkönyv vitelesítésére szeretnék javaslatot tenni a napirendi pontok közötti módosításra. A 9-es napirendi pontot szeretném, hogyha az első napirendi pontra vennénk elő. Aki a kiadott módosításokkal egyet ért, azt kérem szavazni a napirendi pontokról. Jó, köszönöm szépen, akkor egyhangulag a napirendi pontokat elfogadtuk. Két napirendi előtti felszólás érkezett hozzá. Az egyik Petőfi Zsolt képviselő volt, a másik meg Juhász Gergely képviselő urattól. Meghozom akkor Petőfi Zsoltnak a szót, parancsolja. Köszönöm a szót, polgármester úr. Az egyik, amit szerettem mondani, ugye vádoltam is, hogy mi a célja annak, hogy fel szeretnék szólalni. Az egyik az, hogy én nem kapom meg az anyagokat, azt most nem engedem, ebben nem szeretnék kitérni, ezt intézem a magam módján, de akik megkapták az anyagokat is, és én is régebben sérelmeztem azt, hogy nem egyszerre jönnek ki az anyagok. Tehát a törvényben előírt határidőn belül én úgy tudom, hogy az összes anyagot kötelességre lenne kiküldeni a hivatalnak a képviselők részéről, és nem csak részben. Ugyanis ezzel a magatartással csak részben teljesíti a törvényi kötelezettségét, az egyik része. A másik része pedig konkrétan polgármester úrhoz szólna. Nagyon sok felháborodó vállalkozó keresett meg engem azzal kapcsolatos, hogy volt ugye ez a édenkertben, ez a nem tudom minek nevezhetjük, ön majd elmondja, vállalkozókat összehívott, ott voltak vállalkozói bál, vagy vállalkozói összejövetel, vagy egyeztetés. El kellene osztatni az emberekben azt a tévhitet, ha és amennyiben ez igaz, hogy ez egy vállalkozói összejövetel volt, mert nagyon sokan sérelmezték, hogy ezen nem vettek részt, és nem lettek meghívva sem. Még olyanok sem, akik támogatták legutóbb például a jégpályát, és én igazából nem tudtam választani, hiszen én magam sem tudom, hogy milyen összejövetel volt az édenkertben akkor, és rengeteg vállalkozó sérelmezte. Tehát én nem szeretnék senki fölött pálcát törni, viszont a lakossági kételyeket el kellene oszlatni, hogy közpénzből milyen rendezvényeket, milyen vállalkozói összejöveteleket hoz létre polgármester úr, ezt én úgy tudom, hogy ön hozta létre, nem mi. Tehát egy picit erről szeretnék kérdezni, hogy milyen rendezvény volt, ki finanszíroztatta, mennyibe került, és hogy mi alapján lettek kiválasztva az ott jelenlévő vállalkozók. Köszönöm. Köszönöm szépen, Juhász Gergely képviselő. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr, tisztelettel köszöntök mindenkit. Azért már jó pár éve itt ülök a képviselőtestület padjaiba, és ismernek és tudják, hogy nem jellemző rám a személyeskedés. Azonban, hogyha ennyi év alatt személyeskedést tapasztaltam az én irányomba, akkor természetesen én is személyeskedtem és visszaválaszoltam bizonyos esetekben. Azt gondolom, jó szándékkal állok mindenkihez és minden emberhez, hogy mi 8-an a legjobb tudásunk szerint próbáljuk a várost vezetni. A választó képviselők, tehát 8+1 polgármesterrel együtt, tehát 9-en a legjobb tudásunk szerint próbáljuk a várost vezetni, illetve a lakosságot képviselni. Itt a képviselők urak, velem együtt 4-en, azért azt tapasztaljuk és érezzük, hogy ebben a ciklusban azért a felénk történő személyeskedések megtörtek. Tehát megtörténnek. Ezt azt érzem én is, illetve a képviselőtársak is, hogy az a képviselőtestületben azért ez feszültséget is okoz, és okozhat is. Én azt gondolom, hogy a feszültségek csökkentése érdekében a személyeskedésektől kellene óckodni mindnyájunknak. Olyan elhangzott állítást is lehetett hallani vagy tapasztalni, hogy mi négyen esetlegesen a városnak a működését akadályoznánk. Én azt gondolom,
mi mindenhez pozitívan, jó szándékúan álltunk, és minden megbeszélést támogatásokkal biztosítottuk, mint ahogy ez a szavazati arányokban, illetve a jegyzőkönyvekben is nem tartozik. Még egy gondolatot szeretnék elmondani. Polgármester urat követően ő 23 éve vitt a képviselőtestületbe, én 17 éve vagyok el padsorogva folyamatosan. Nagyjából 15 év alatt, tehát 2010-től minden egyes esetben tájékoztattam a lakosságot minden közérdekű információról, ami a városnak a lakosságát, illetve a városnak közéletét érinti. Mondhatnék más jellegű jelzőket is, de nem szeretnék, de hogyha a helyzet megteremti, akkor megkívánni, akkor természetesen tudok. Pont érem nem jellemző az, hogy én kerültem volna a képviselői munkám során az átláthatóságot, a lakosságnak a informálását, hiszen elmondtam, hogy 15 év alatt többek között mit láttam el, illetve végeztem el. Tehát én azt gondolom, hogy a feszültségek csökkentése érdekében el kellene azon gondolkozni Milán, hogy bocsánatot kérni a képviselőtestülettől. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Dr. Nagy Milán. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Tisztelt képviselő úr, köszönöm szépen, hogy azon az állásponton van, hogy a személyeskedésnek nincs helye. Teljesen egyetértek önnel, a politikai vitáknak úgy látom, hogy helye van, a személyeskedéseknek pedig semmiben nincsen. Ugyanakkor a személyeskedés kategóriájában én nem sorolnám azt, hogyha a valóságon alapuló tényeket közöl valamelyik képviselő, továbbá pedig van egy régi bölcsesség, magyar bölcsesség, hogy akinek nem minden nem veszi magára. Innentől kezdve nem tudom, hogy képviselő úr nem veszi magára azokat az állításokat, vagy azokat a véleményeket, amelyek arra vonatkoznak, hogy mondjuk valamelyik képviselő nem megfelelően informálta a társadalmat, ha ő nézi polgárokat. Azt nem tudom megállapítani, hogy képviselő úr miért vette magára. Ugyanakkor a valóság megfogalmazásáért, artikulálásáért, az embereknek a képviseletéért, mert mondjuk ki, hogy az, hogy a polgárok érdemi információhoz jussanak, valóságon alapuló érdemi információhoz, tényekhez, az eseményekről beszámolókhoz, a politikai döntésekről beszámolókhoz, a városi programokról időbeli tájékoztatáshoz jussanak. Ez úgy gondolom, hogy a képviselőknek a feladata, és ez a feladata, nem pedig az, hogy egyes képviselők sértődését, esetleges sértődését elkerülendő a valóságnak a megfogalmazását mellőzze. Tehát úgy gondolom, hogy amikor én arról írok, ha már képviselő néven nevezett, hogy voltak olyan képviselők, akik az elmúlt ciklusokban mellőzték az érdemi tájékoztatást, majd pedig meglepő módon egy politikai oldal létrehozását követően fontosnak tartják, akkor én azt úgy gondolom, hogy ez nem személyeskedés, hanem a tényeknek a néven nevezése. Innentől kezdve nem értek egyet képviselő úrral abban, hogy az, mert én nem mertem írni azt, hogy nem megfelelő volt az elmúlt időszakban a tájékoztatás egyes képviselők részéről, majd ebben egy oroszlán, hogy mondják, 180 fokos fordulatot következett be, és én ezt megnevezem, ez nem személyeskedés, hanem a politikai állásfoglalásunknak a artikulálása. Mindazonáltal én úgy gondolom, bocsánat, még egy gondolat, hogy lehet egy vélemény sértő, de szerintem csak az sértődik meg, aki úgy érzi, hogy igazság alapja van. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a szót. Petrik Zsoltot szeretnék válaszolni. A rendkívüli testülések aznak is összehívható és kihozható az anyag. Jelen pillanatban ez nem így történik. Most rendkívüli testülésen vagyunk. Nem ez a cél, hogy ezt tartsuk, hogy ilyen hirtelen és gyorsan rengeteg kerüljön ki. Megértettem. Én azt gondolom, hogy ebben egyetértünk. A vállalkozói vacsora, ez nem az én kezdeményezésem volt, ez az én átvett régi hagyomány volt, tanácsunk tudja, hogy kitalálta, aki ő volt, az ezt folytattam tovább, lepololtam egy listát, elővettem és meghívtuk azokat a vállalkozókat, akik a tavalyi évben is meg voltak hívva. Igen, hiba volt, nem mindenki kapott meghívót, bocsánatot kérek tőlük. Én azt gondolom, hogy jövőben nem lesz ilyen vacsora sem lesz, hanem azok az vállalkozók személyesen lesznek megkeresve, és megköszönve nekik, hogy egész évben támogattak valami rendezvényt a városban. Ez egy hiba volt, elismerem.
Juhász Szilárd képviselő. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr, tisztelettel köszöntök én is mindenkit. Én a Juhász Gergely elnök úr napirendjéhez szeretnék csatlakozni, mert úgy gondolom, hogy elnök úr már a húsvétot várja nagyon investorásként bánít a dolgokkal, pedig még nagy sincsen, finoman fogalmazott. Ezt szeretném nem kiélezni, csak tényleg, és nem is személyes bántódás mondatja velem ezt, de Nagy Milán elnök úr úgy apostrofál minket, hogy képviselői csoport. Tehát, ahogy elnök úr is elmondta, a Juhász Gergely elnök úr is, hogy a megalakulás óta tényleg érzékelhető a konstruktivitás, előremutató együttműködés, tényleg a jegyzőkönyvekben a szavazatok tanúskodnak róla. Városi közösségi programokban ott vagyunk, támogatjuk, tevékenyen segítjük mindenben, természetesen. Azért mondom, hogy természetesen, mert ez természetes dolog egy képviselőtől, de ebben a mondani valóban fontos. Éppen ezért tényleg értetlenül állunk elnök úrnak a megnyilvánulásai előtt, amit ügyesen is nyíltan, utána közösségi oldalra is feltesz. Én konkrétan mondjuk egyet emelnék ki közüle, ha már azt mondja elnök úr, hogy ezek vélemények és tényszerű vélemények. Hát tényszerűen ülésen is elmondta meg, leírta a közösségi fórumon is, konkrétan árulással illetett korábbi képviselőket. Tehát ez azért, hogyha konkrétan kimondta, és akkor én is úgy érzem, hogy minimum szerintem bocsánatot kellene kérni, és a jövőben tartózkodni az énektől. Tényleg nagyon nagy tisztelettel mondom ezt, de ugyanolyan határozottsággal. Vannak itt még olyan képviselők, akiknek a stílusbeli megnyilvánulásai, meg a tényszerűségei nem mindig vannak helyen, tudom, de önt még menthetőnek ítélem meg, úgyhogy kérem szépen, köszönöm. Juhász Gergely képviselő. Köszönöm szépen a szót. Én azt kérném, Milán, hogy ne forgass ki, amit mondtam és amit beszéltünk. Nem azért szóltam, hogy nekem problémám van azzal, pont nekem, aki 15 éve ezt csinálja, hogy a lakosságot tájékoztatja, hogy képviselői kötelességként felelősségben volna, vagy megkérdezek, hogy miért a lakosságot miért kell tájékoztatni. Tehát én nem ezt mondtam. Tehát arra kérek, hogy ne forgass ki a hozzászólásomat, és én finoman fogalmaztam, de Juhász Szilárd elnök úr elmondta a jegyzőkönyvbe is. Kerülték az átláthatóságot, a lakosság informálását. Állók vagyunk. Elhangzott olyan is, hogy te laikus, hogy ne szóljál bele. Tehát ezek mind tények, Milán. És ide nem rossz szándékból mondjuk ezeket. Köszönöm szépen. Szilárd képviselő. Jó napot kívánok, köszönöm a szót, polgármester úr, én is csatlakoznék Juhász Gergely és Juhász Szilárd képviselőtársamhoz ebben a témában, ugyanis én is azt emelném ki, hogy azért az átláthatóság, és pontosan idézetben nem haragszik elnökről, és lakosság informálását kerülték, azért ez egy egészen félreérthető kijelentés. Hát ez lehet rossz néven is, valaki lehet, hogy nem úgy veszik. Teljesen jogosnak tartom, hogy a bocsánatkérést szeretnék a képviselőtársaim, és teljes mértékben kiállok majd ezben. Köszönöm szépen a szót. Köszönöm szépen a szót, hogy több hozzászólt, akkor így az első napirendi pontra rátérünk. Módosítottuk a napirendi pontokat, tehát a 9-es napirendi pont jön, a javaslati Lőnici, bocsánat, köszöntöm dr. Nagy Nikolát, tehát a város ügyvédjét, vagy ügyvédjét. Javaslat Lőnici kultúráját és sportjait alapító okirat elfogadására. Itt két határozati javaslat van. Az első, hogy határozati javaslattal visszavonnák az előző megbízást, és
határozati javaslatot, és a második határozati javaslat pedig a Kuraton elnökére tettek a bizottságok javaslatot. Itt a külön elnökének oldalhajnalkát javasolták a bizottságok. Ezzel kapcsolatban van esetleg valakinek kérdése? Pető Zsolt képviselő parancsol. Köszönöm a szót, polgármester úr. Én csak nevezzük úgy, hogy egy barátom, aki képviselő, mutatta meg az anyagot, mert még megint fel kell hoznom, és fel is fogom egy párszor, hogy megint nem kaptam meg. Nem láttam érdekes módon az alapítványban, és szerintem nagyon szerencsés lenni, magam indulok ki. Nem egy vállalkozást csináltam már, meg a családom is, és általában ugye elég a sikerrel is. Alapítványom is van. Nem lenne érdemes elgondolkozni azon, hogy az alapítvány kuratóriumi tagjaiba esetleg bevonnánk olyan vállalkozókat, olyan támogatókat, akik eddig is támogatták az önkormányzatot. Ez 60, amit én ott is hoztam létre egy alapítványt, általános iskolákat segítünk meg, most van bejegyzés alatt. Ott én pont azt követtem, hogy olyan vállalkozókat és olyan cégek vezetőit próbáltam bevonni, akik igent is mondtak, akik egyébként milliós nagyságrendel támogatták eddig is a közintézményeket. Én ezt szeretném ide is átcsempészni, amennyiben még erre mód és lehetőség van, igaz a bizottságülésre sajnos nem tudtam eljönni. Ott is elmondhattam volna ezt, de lehet, hogy ezen érdemes lenne egy kicsit elhalasztani ezt a dolgot, és megpróbálni olyan vállalkozókat, olyan cégvezetőket, vagy olyan támogatókat Lőrincében bevonni az alapítványba, akik esetleg tartósabb vagy nagyobb összeggel, vagy a szaktudásukkal, vagy csak a kapcsolati tőkénkkel, mert sokszor egy kapcsolati tőke sokkal többet ér, mint pár millió forint, amit esetleg hozzá tudna tenni ennek az alapítványnak a működéséhez. Úgyhogy szerintem ezen érdemes lenne elgondolkozni. Ez részemről egy jó indulatú hozzászólás volt, mert a tapasztalatom az, hogy ez a hozzáállás nagyon jól működik. A másik pedig az, hogy én egyébként javasolnám Cigmer Gábort az alapítvány elnöki posztjára kinevezni. Ennyit szerettem volna elmondani. Köszönöm. Köszönöm szépen. Kérdése van valakinek? Vagy kérdésre tartottunk? Vélemény hozzászólás. Lenne hozzászólás, igen, köszönöm Pető úrnak a javaslatot. Ja, köszönöm Pető úrnak a javaslatot, a bizottság ezt megtárgyalta, aztán elfogadtuk. A másik dolog, amivel szeretnék hozzászólni, amennyiben, és eznek az a Lőrinci Kultúráját és Sportérát alapítvány alapító okiratőt és elnökök kuratóriumi elnökét elfogadjuk, szeretném jelezni, hogy az együtt élhető Lőrinci Alapítványtól már is érkezett az alapítványnak egy felajánlás, ami 3 ugrálóvárat akar és különböző játékokat. Ezt majd, ha megszavazzuk, szeretném, hogyha a felajánló egyeztetne a kuratórium elnökével. Köszönöm szépen! Ezt igazán nem értettem, mert... Ehhez bírtam kötni, elnézést. Most volt. De ez az alapítványra tartozik. Jó, szerettem volna. Amit képviselő mondott, Pető Zsolt képviselő, itt arról van szó az előterjesztésben, és én ígérem, hogy ha lesz ilyen előterjesztés bármikor, akkor jöjjön be egy pendrive-ra és le fogjuk másolni, és oda fogom adni, nem tudom, hogy ilyen formátumban, de mindenki megkapja az e-mailben a előterjesztéseket, és mindenki föl is van hívva, és hallottam, hogy önt is fölhívták, téged is fölhívtak. És mondtam, hogy nem kaptam. És érdekes módon arra az e-mail címről felvezem velük. Jó. Annyit szeretnék mondani, hogy tehát ebben a segítségemet felajánlom, ha kell, akkor gyere és akkor adom neked, nem bemásoljuk pendrive-ról bármire. Illetve a város weblapján ez bárki számára, nem csak a tiéd, bárki számára elérhető. A vállalkozás bevonása ebbe az alapítványba, ez most azért jött be, mert ez az alapítvány konkrétan felfüggesztés alatt volt, mondom, és most kaptunk 30 napot arra, amit meg kell hosszabbítanunk, hogy rendezzük az alapítványt, és pontosan azért szeretnék rendezni, hogy más civil szervezetnek is ezzel tudjon segítséget nyújtani az alapítvány, és ezért szeretnénk ezt rendezni. Van esetleg még valakinek ezzel kapcsolatban véleménye, mert ha nem, akkor szavazást veszem fel. Itt, ha jól értettem, akkor Gábor, te nem fogadtad el az elnöki Nem, maradjunk ide. Köszönöm szépen, Pető úrnak. Zsolt, parancsolj.
szót. Nekem, én értem, de ezt is akartam már mondani, hogy mindent az utolsó pillanaton kért az alapítványt is, most megint ott vagyunk, hogy kapkodnunk kell a végén. Teli van külső bizottsági tagokkal, akik igazából nem tudom majd milyen haszna lesz, nem akarok pálcát tartani fölöttük. Biztos nagy segítség lesz az alapítványnak, de hogyha valaki gazdasági szempontból nézi ezt, tehát pedig van itt egy pár vállalkozó, és szerintem ők értik, amit én mondok, hogy mennyivel nagyobb haszna lenne ezeknek a személyeknek. Most ez csúnya szó, hogy haszna, de mégis az igazság. Tehát szerintem, ha nem tolnánk mindent az utolsó pillanatra ki, tudjuk mindig, hogy mikor lesz testülető, és hogyha az anyagok időben elkészülnének, időben ki lennének küldve, nem kéne előtte kiosztani. Tehát ez mind olyan nekem, mint hogy el lenne csúszva az egész idő egy jégtáblán. Tehát, hogyha ezek szerint akkor nincs idő már erre a tagok cserére. Köszönöm. Bocsánat Zsolt, ez a határozat, amit vissza fogunk vonni, ez október 18 2024. október 18-i képviselő volt, és ott volt, és elszavazta. Ezeket a képviselő vagy külső bizottsági tagokat. Jó, szavazásra teszem föl, aki egyetért az első határozati javaslattal, azt kérem szavazni. Köszönöm szépen, 8 igen, 1 nemmel elfogadtuk a határozat visszavonását, most pedig a második határozati javaslatról kérem szavazni. Köszönöm szépen, 8 igen, 1 tartózkodással elfogadtuk. Köszönöm szépen, hogy beszélni. Következik az első napirendi pont. Javaslat az egyet számú felnőtt házorvosi körzet helyettesési díjának vonatkozására előterjesztő Pánkás Péter polgármester, előadó Vargányi Tóth Márta jegyzőszön. Van esetleg kérdés ezzel kapcsolatban, a bizottságok megtárgyalták és elfogadásra javasolják. Kérdés nincs, vélemény hozzászólás, hogyha van valakinek. Amennyiben nincs, akkor kérem szavazzunk az első határozati javaslatról, amely úttörőnek a végül szól. Köszönöm szépen, megállapodni, hogy hangok elfogadta a képviselőtestet az első határozati javaslatot. A második határozati javaslattal, aki egyetért kéne szavazni. Köszönöm szépen, megállapítom, egyhangúan elfogadta a képviselőtestület a második határozati javaslatot is. Következő napirendi pont, a 2-es. Javaslat Lőrinci önkormányzat képviselői költségvetéséről szóló 2/2024 második 15 számú önkormányzati rendelet módosítására előterjesztő Pánkás Péter polgármester, előadója Dr. Petővenő Aljéz úr. Van esetleg? Nincs, köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Ezzel kapcsolatban vannak még kérdése? Véleménye, hozzászólása? Amennyiben nincs, akkor a bizottságok ezek a napirendi pontban lévő rendeletet támogatták, aki ezzel egyetért, ezt kérem szavazzon. Köszönöm szépen, megállapítom, egyhangulag elfogadta a képviselőtestület. 3-as napirendi pont, javaslat Lőrinci közös önkormányzati hivatal 2025 évi költségvetésének elfogadására előterjesztő Vargányi Tóth Márta, előadója Dr. Petővenő, van esetleg szóba? Nincs, köszönöm szépen. 2 határozati javaslat van, az előzőnek a visszavonása és a újnak az elfogadása. Ezzel kapcsolatban van valakinek kérdése. Petri Zsolt képviselő, parancsolj. Köszönöm a szót. Mit szeretnék elmondani ezzel kapcsolatban, amit itt ki tudtam jegyzetelni, amit
hogy 2 évvel ezelőtt pont a jegyző úr volt a jegyzője Lőrincinek, amikor mi 2-es minősítést kaptunk. Ezzel szemben pont Heréd, a közös önkormányzat 4-est, aki ellen ugye polgármester úr kért könyvvizsgálatot. És ebben kapcsolatban szeretném megkérdezni, hogy mik azok az egyéb juttatások, például 9 millió forint. Nem voltam még képviselő, nem tudom, hogy ez mit akarhat, ezek az egyéb juttatások, nem értem, nem volt részletezve. A ruházati költségtérítés. 2.900.000 forint. Én szeretem a drága ruhákat, abban is járok, mindenki tudja, de azért 2.900.000 forint nem kevés pénz. Közlekedés és költségtérítés 3.400.000 forint. Meg szeretném kérdezni, hogy ez hogy jön össze, kiknek szól, kik részesülnek ebben, és hogy konkrétan a törvényben, ugye utána néztem, 30 forint per kilométert ír például, lehetőséget biztosít a törvényre, a költségtérítésre, hogy itt most ezt hogy határoztuk meg, ki döntött el, ki számolta ki, mi alapján lett kiszámolva. Tehát tétlenesen kikre és mik vonatkoznak ezekből az összegekből, mert az egyéb juttatás 9 millió forint ruházat, közel 3 millió, plusz 3 millió 4, tehát itt azért komoly 10 milliókról beszélgetünk megint. Ezeket szeretném megkérdezni, hogy ezek konkrétan mik. Köszönöm. Köszönöm szépen a szóval, tisztelettel köszöntöm a jelenlévőket és a testületet. A említett 9 millió forint az egy volt herédi dolgozónak a végkielégítése. Ha nem haragszik, nem nevezem nevén is. A ruházati költségtérítés 30 köztisztviselőnek egyszeri juttatás, vagyis amelyben megszavazza a testület. Azért mondjuk el, hogy több mint 20 éve az illetmény nem volt módosítva a köztisztviselőknek. A közlekedési költségtérítés alapvetően, ahogy mondta a képviselő úr, 30 forintig adómentesen adható, illetve, 18 cent az adómentes, 30-ig még adható, az fölötti rész pedig SZIA kötelező. Jellemzően a nem helyben lakó köztisztviselőknek a tömegközlekedés, illetve személygépjármű használatának a üzemanyag költségtérítése, ami után személyi jövedelemadót fizetnek ezek az érintett dolgozók. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, vélemény hozzászólás. Képviselő, parancsolj. Köszönöm a szót. Köszönöm Petrónak is a tájékoztatást. Viszont sok kérdésre nem kaptam még mindig választ, legfőképpen arra, hogy kik kapják ezt a költségtérítést, és milyen összegben lett ez meghatározva, és milyen összegről beszélünk itt, hogy ki milyen pénzt kap erre, és kinek kell egyáltalán fizetnünk költségtérítés konkrétan, meg ez a 30 forint, hogy mennyit határozott meg az önkormányzat, vagy mi alapján számolta el. Köszönöm. Köszönöm a szót, tisztelt képviselő úr! A Lőrinci Közös Önkormányzati Hivatal, azaz a Lőrinci székhely és a herédi kirendeltségre vonatkozóan egységesen a köztisztviselőkre a közszolgálati szabályzatban foglaltak szerint. A lényeg az, hogy minden köztisztviselőre egységesen, azonos mérce alapján jár. Amennyiben a képviselőtestület az előirányzatot és a költségvetést jóváhagyja. Köszönöm szépen! Nagyon érdekesek ezek a beszélgetések, amikor kérdezek valamit, legfőképp jegyzőasszonytól, lehet azt, hogy még Bocanádon vagyunk, vagy Tarnamirán, egyszerűen nem kapok választ soha. Múltkor nem vállalta a felelősséget, mellé beszélt. Most megint Petr úrnak tettem fel egy kérdést, átvette a szót, mintha labda lenne, és megpróbált válaszolni, és megint nem válaszolt nekem a kérdésemre. Nem tudok mit hozzáfogni. Köszönöm. Köszönöm szépen. Én azt értettem, hogy válaszolt, ez egy általános szabály, amit alkalmazni lehet, és hogyha a testület elfogja, akkor alkalmazni fogja. Kaptunk választ, hogy ki milyen konkrétan személyiségi jogvesét, hogy bárki miért? Azért. Azt is, hogy 30 forint vagy 40. Nem, ez egy általános szabály, mindenki ugyanolyan bírálat alá esik. Mindenki azt kapja. Jó? Aki az egyes számmal, mivel nem láttuk, hogy hozzászólt, aki az egyes számmal határozati javaslatra egyébként ezt kéne szavazni.
8 igen, egy nem szavazattal elfogadtuk a határozati javaslatot. Kettes számú határozati javaslat, aki egyetértve kéne szavazni. Igen, egy nem szavazattal elfogadta a képviselőtestület. Következő 4-es napirendi pont, Lőrinci város önkormányzati és intézményei 2025 évi költségvetése. Ezt a Bánkás Péter polgármester, előadó dr. Pető Ernő, Hajéz úr. Nincs, köszönöm szépen. Köszönöm szépen, nincs. Bizottságok megtárgyalták és elfogadásra javasolták. Pető képviselő, parancsolj. Amit tovább lassan csökkenten beszélgetnénk. De nem baj. Ami megütöttem a szemem megint ebben az előterjesztésben, az, hogy nem más, mint az, hogy miért van ide betervező 2 millió forint polgármesteri keret növelésre vagy oda-abba átcsoportosítva. Tehát most ne arra, hogy meg polgármester nem személyeskedés, de én szerint már így is nagyon sok-sok millió forinttal rendelkezik önadalma, testületbe vonás nélkül. Ezt miért nem lehet áttenni ezt a rendes tartalékunkba? Érdekes, Eréden például voltunk testületülésen, a Pető úr is ott volt, ott pár százezer forinttal rendelkezik szabadon a polgármesterünk. Tehát én nem tartom ezt jó dolognak, hogy még ezt a 2 milliót is dobjuk bele abba a kalapba. Köszönöm. Köszönöm szépen a szót. Ha megengedik, képviselő visszafele sorra beválaszolni. Heriden annyi a polgármesteri keret vagy tartalék, amennyit a heridi polgármester előterjeszt. A jelen Lőrinci város önkormányzatának költségvetésébe javasolt és előterjesztett polgármesteri keret kevesebb, mint a tavaly. Tavaly 3 millió forint volt. Mindig volt a polgármesternek kerete, pontosan azért, hogyha adott esetben ne kelljen testületet összeülni, gyorsan tudjon reagálni, és ezekre a polgármesteri keretből elköltött összegekből a féléves és a zárszámadási beszámolóknál részletesen beszámolt a polgármester. Köszönöm szépen. Képviselő, parancsolj. Köszönöm. És még egy nem akartam direkt összevonni a tájházzal kapcsolatosan. Van ez a tájházunk, nem csak én mondom, nagyon sok lőrinci lakos nevében ezt kimerem jelenteni. Beszélgettem az emberek, készen rengeteget járok az utcán. 30 000 forint per hó ez a gondnok kifizetés. 400 000 forint plusz járulékai évente. Szerintem, és minden tiszteltem, teljesen mindegy, hogy ki a gondnok. Tehát teljesen felesleges, hiszen minden nemű karbantartást az önkormányzat végez, ők vágják a füvet, ha bármi tönkre, vagy ők csinálják. A tájház nem is tudom utoljára mikor vagy nyitva, vagy egyáltalán látogatható-e, vagy milyen állapotban van. Én azt látom, hogy van egy tájházunk, ami csak a pénzt viszi el, úgy, hogy még el is mondja a fizikai állományban lévő alkalmazottaktól rengeteg munkát, de nyilván, ha van, akkor az karban kell tartani, ne raboljon az állag a tollám, ne menjen tönkre, egy vállalható állapotban legyen. De az, hogy fizetünk 400 000 forintos járulékait évente, az semmiért, én kimerem mondani, hogy ez teljesen felesleges, azt szerintem érdemesen átgondolnom. Köszönöm. Köszönöm szépen, átszervezés alatt van, tehát nyitott hallgatókat. Köszönöm szépen, akkor szavazásra veszem föl a rendeletet. Aki egyetért a rendelet tervezethez, kérem szavazzon. Köszönöm szépen, 8 igen, egy tartózkodással elfogadtuk a tervezetet. Következő napirendi pont az 5-ös. Javaslat Lőrinci város önkormányzati és intézményi 2025-29-re vonatkozó belső ellenőrzési stratégia tervére előterjesztő Varganyi Tóth Márta jegyzőasszony, előadó dr. Pető Ernő Hajéz úr. Van esetleg szóval bizottságok megtárgyalták és elfogadással javasolják a képviselőtestület felé. Van esetleg ezzel kapcsolatban kérdése volt. Vélemény hozzászólás. Amennyiben nincs, akkor szavazásra teszem fel a határozati javaslatokat, egyetért vele kérem szavazni. Köszönöm szépen, 8 igen, egy tartózkodással a képviselőtestület elfogadta. Következő napirendi pont.
Lőrinci Városi Könyvtár és Művelődési Ház 2024 évi beszámolója és 2025 évi munkaterve. Előterjesztője Pánikás Péter, előadója Oldalhajnak a intézményvezető asszony, van esetleg szubjektív eszköz? Nincs. Van esetleg ezzel kapcsolatban kérdése, véleménye valakinek? A bizottságok megtárgyalták és elfogadásra javasolták. Elnök úr, parancsolj! Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Bizottságülésen is elmondtam, de szeretném képviselőtestületülésen is megköszönni az intézménynek, Hajnalkának, a kollégáknak azt a munkát, amit 2024 évben a kultúra rendezvények terén tették. Azt gondolom, hogy erőforrásainthoz képest szép munkát végeztek. Nagyon sok program van a városban, illetve a 25 évi tervekben is látható, hogy mit szeretnétek csinálni. Az összeghatár ugye az szűkös, 17 millió forint ugye a éves szinten, ahhoz képest én azt gondolom, hogy nagyon sok rendezvényt tudtok megvalósítani. Köszönöm szépen, és további jó munkát kívánok! Köszönöm szépen, elnök úr. Én is szeretném csatlakozni, megköszönni az elmúlt évi munkátokat. Azt gondolom, hogy nagyon sokat változott és nagyon sokat tettetek most az elmúlt időszakban is a városért, és bizony a jövőre is ugyanilyen lendülettel fogjátok folytatni ezt. Azt ugye látom a költségvetésből, hogy kevesebb pénzből kell idén legalább olyan vagy jó programokat létrehozni az intézménynek. 4 határozati javaslat van, aki az első egyetért, azt kérem szavazni. Igen, egy tartózkodással a testület elfogadta. A második határozati javaslatot kérem szavazni a testület. Igen, egy tartózkodással a képviselőtestület elfogadta a harmadik határozati javaslatot, kérem szavazni. Köszönöm szépen, 8 igennel egy tartózkodással a képviselőtestet elfogadta, és kérném az utolsó 4. határozati javaslatot is kérem szavazni. Köszönöm szépen, 8 igennel a képviselőtestet elfogadta. A következő napirendi pont önkormányzat fenntartásában működő Lőrinci Napsugár óvoda és bölcsőde 2025 évi nyári zárvatartási rendjének meghatározása. Előterjesztő Pánikás Péter polgármester, előadó Kedek Bicskei Anita intézményvezető asszony, van esetleg szubjektív vízítés. Bizottságok megtárgyalták és elfogadásra javasolják a határozati javaslatot. Van esetleg ezzel kapcsolatban kérdése, véleménye? Petrik Zsolt képviselő parancsol. Most rövid leszek, csak amit szeretnék elmondani, hogy ez mindenki számára legyen érthető és jegyzőkönyvbe is kerüljön. Szeretném a szó szerint kerülni ez most jegyzőkönyvbe. Tehát nem azért nyomok mindig tartózkodó gombot, mert rossz szándékom van, direkt nem nemet nyomok. De hogyha nem ismerem az anyagot, amiben döntenünk kell, akkor más nem tudok tenni. Csak szerettem volna ezt elmondani. Köszönöm. Köszönöm szépen. Köszönöm, hogy többiek ismerik. Aki a határozati javaslatra egyetért, azt kérem szavazni. Köszönöm szépen, 8 igen, egy tartózkodással a képviselőtestület elfogadta a határozati javaslatot. Következő előterjesztés, következő napirendi pont. Javaslat az Agyva környéki települési szilárd hulladék gazdálkodás fejlesztése társulás 2025 évi költségvetése, a 2020 évi belső ellenőrzési terve és a közbeszerzési terv elfogadására, valamint a társulás számolatvetésére. Előterjesztő Pánikás Péter polgármester, előadó Madarászné Beszeszék Kinga városüzemeltetés osztályvezető. Esetleg szövegkiegészítés nincs. A bizottságok megtárgyalták és elfogadásra javasolták a határozati javaslatokat.
4 határozati javaslat van, amiben szeretném kérni, hogy az 1-es és a 3-as határozati javaslatban a határidő el van gépelve, ott a határidő 2025. március 7-ére legyenek szívesek javítani a határozati javaslatban. Ez egy átfett vele volt, és ebben el lett gépelve. Tehát mondom, a bizottságot megtárgyalták és elfogadásra javasolták. Amennyiben nincs hozzászólás, akkor szeretném a szavazásra feltenni az első határozati javaslatot, aki azon egyetért, azt kérem szavazzon. Igen, egy tartózkodással elfogadtuk. Következő határozati javaslaton kérem szavazzanak. Köszönöm szépen, 8 igen, egy tartózkodással a képviselőtestet elfogadta. Szeretném kérni a 3. határozati javaslatról is szavazzunk. Köszönöm szépen, 8 igen és egy tartózkodással képviselőtestet elfogadta. Következő utolsó napirendi határozati javaslaton napirendi pontnál kérem szavazzunk róla. Köszönöm szépen, 8 igen, egy tartózkodással a képviselőtestet elfogadta. Következő napirendi pont a 10-es Lőrinci Városüzemeltetési Intézményvezetői pályázatához szakértői bizottság kijelölése. Előterjesztő Pálinkás Péter, előadója Vargányi Tóth Márta jegyzőasszony esetleg szóbeli tévészínűs. Van egy határozati javaslat és egy szabályzat, ami alapján ki kell jelölni a bizottságnak a szakmai összetételét. Erre egy határozati javaslat van, ezzel kapcsolatban van alapvető kérdése. Véleménye hozzászólása. Amennyiben nincs, kérem szavazzunk a határozati javaslatról. Köszönöm szépen, megállapítom, hogy egy 8 igen és egy tartózkodással képviselőtestet elfogadta. Következő napirendi pont, javaslat az erőmű kiskertek további bérbeadására. Előterjesztő Pálinkás Péter, előadó Gémes Gábor városfejlesztési ügynökség. Nincs szóbeli kiegészítés, amit szeretnék mondani, hogy a bizottság tárgyalta és elfogadásra javasolta. Petrik Zsolt képviselő tanácsa. Köszönöm a szót, polgármester úr. Az erőművekkel beszélgettem, akiknek van kiskertjük is volt is ott, és örülnek neki, hogyha valóban tovább lehet majd bérelni a kiskerteket. Nagyon nagy örömmel fogadták ezt. Viszont, hogy tegyem fel azt az egyetlen kérdést, hogy igaz, hogy ez nem a mostani testület és mostani polgármesternek a felelőssége, ami korábban ott történt, de igaz az is, hogy akkor még más volt a helyzet, mert garázsort akartam vagy akart oda építeni. Az a rombolás, ami most ott történt, a kerítések még félig vannak csak eltávolítva, van ott egy, én már ezt többször közzétettem, van ott egy oszlop is, aminek a földelése gyakorlatilag nincs megoldva. Ez azért érdekes csak, mert hogyha nyírkosabb idő van, vagy rosszabb az időjárási körülmények rosszabbak, mondjuk esik az eső, akkor ez émászosokkal egyeztetve mondták, hogy ez bizony el is tud égni akár ott egy ember, hogyha egy villám belecsapna, hiszen a földelés az nem működik, vissza sem lett javítva. Ez körülbelül másfél év, amikor ez történt, szét lett rombolva. Azóta sincs kijavítva, nem nekem többször adtam már hangot, lehet, hogy polgármester azt nem látta, de szeretném megkérni, hogy ebben is hatékonyan lépjünk, és én azt gondolom, hogy a jövőben hasonló, mint amit a korábbi hivatal, illetve a korábbi testület és polgármester vezetése történt. Ez az egyoldalú rombolás, és már csak azért is, meg oda megyünk úgy, hogy ott vannak bent a kiskert tulajdonosnak a dolgai, és elkezdték lebontani a kerítést munkagépekkel.
anélkül, hogy értesítették volna, illetve nem is, hogy értesítették volna, nem mindenki tudtak értesíteni, és azzal szembesültek, hogy leszakadták a kerítést. Igaz, akkor Pető úr tett egy ígéretet, hogy majd helyre lesz állítva a kerítés. Nyilván ez nem történt meg, a mai napig sem. Részben történt csak meg a kertnek a kerítés, amit szakadva, össze lett oldozva, fordozva. Úgyhogy befejezem egy fél pillanat. Tehát azt szeretném kérni, hogy a jövőben egy kicsit kiméletesebben kezeljük az ilyen ügyeket, amint erőügyben történt a korábbi vezetés alatt. Köszönöm. Képviselők nem volt is véleményem. Köszönöm. Elnök úr, parancsolj. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Üdvözlöm és köszönöm ez előterjesztés ide került a képviselőtestület elé. A régi képviselők, ugye mindannyian tudjuk, az elmúlt ciklusban ez egy kardinális dolog volt, aki előnyt Kiskerteknek a sorsa. Te is, én is, meg az összes régi képviselő kiskerti párti volt igazából, és még egyszer köszönöm szépen, hogy ez az anyag elkészült. Köszönöm. Köszönöm szépen a szót. Nem terveztem hozzászóló, de meg voltam szólítva. Úgy gondolom, hogy kell válaszolnom. Tekintve, hogy itt már a napirendek felszólalása előtt is, mert itt a objektív tájékoztatásról már érintették. Tehát először is tegyük rendbe, nem rombolásról. Tönkrement, lepusztult a drótkerítést, amit benőtt a növényzet, teli illegális hulladékkal, meg lehet mondani, mennyi illegális hulladékot a kert tulajdonosok feltehetőleg, a bérlők által oda letett zöld hulladékokat is. Ez az kitakorította, tehát nem pusztított, rendbe tette. Igen, és a rengeteg szemetet elszállította tőlük. Meg lehet nézni, képviselő úr, ön egyébként kint volt, akkor is látta, milyen állapot volt, és milyen lett. Én azt gondolom, az önmagáig beszél, és bocsánat, az előbb valóban nem reagáltam egy kérdésére, Lőrinci nem kapott kettest. Tessék utána nézni, mielőtt ilyen állítást tesz. Köszönöm szépen! Zsolt, véleményed lesz? Válaszom szeretett. Nem kérdeztem. Igen, tudom, hogy nem kérdezted, én sem tettem volna az ön helyében, de azért azt, hogy mondjam, hogy mindaddig, amíg bérlő van, addig nem rombolhatjuk le senkinek a kerítését, be sem léphetünk a területére, ezt azért tisztázunk, önnek ezt jobban kéne tudnia, mint nekem. Tehát akkor lehet belépni egy területre, akkor lehet oda leszaggatni a kerítését, akkor lehet egyáltalán betenni a lábát valakinek, hogyha a bérlő engedélyt ad rá. Nem ez a közvélemény, tisztelt Pető úr, ami most ön elmondott. Köszönöm. Viszont választ is utána el fogom zárni. Parancsolj. Köszönöm szó. Tisztelt képviselő, ez a terület nem a bérlőké, hanem az önkormányzatért. És volt bérleti szerződés az önkormányzat és a bérlő között, ők nem tartották rendbe, mi helyettük rendbe tettük, amit ők elmondottak. Köszönöm. Köszönöm szépen. Annyit szeretnék válaszolni, hogy a garázssor tervezés az most is megvan. A garázssor az most is megvan, ez benne van a költségvetésben, ezt láttam, tehát ez nincs elrodázva. Oszlóföldről is pedig meg fogjuk nézni, hogy melyikről van szó. Gábor légy szívesek, erről intézkedünk. És azt szeretném mondani, hogy ami 2012-ben meg lett határozott 10 forint per négyzetméter per évért, úgy tovább érelhető november 15-ig a Kiskertek. Aki ezzel egyetért, ezt kérem szavazzon. Köszönöm szépen, megláttam, hogy egyhangulag elfogadtuk a határozati javaslatot. Láttam, hogy Zsoltra szóltál, de szóltam, hogy le fogom zárni. Nem ezzel kapcsolatban akartam, csak egy fontos, hogy Gémes úrnak, hogy van még egy értesztés állam. Jó, akkor azt majd beszéljétek meg, légy szíves, akkor. A sövénybe beleér végig, tudod. Köszönöm szépen, beszéljétek Ezen meg. kívül. Következő pont 12-es tájékoztató a házi gyermekorvosi feladat ellátásról. Bizottságok megtárgyalták, tudomásul vették. Annyit szeretnék elmondani, hogy folyamatos egyeztetés tárgyalásról vagyok, hogy mindenkivel, akivel csak lehet, próbálom megkeresni a megoldást. Most ott tartunk, hogy március 31-ig ezt a helyzetet tudjuk kezelni, utána viszont bízok benne, lesz más megoldás. Kérdésed van, Zsolt? Nem, az elég minden.
Köszönöm szépen. Kérdés, vélemény ezzel kapcsolatban amennyiben nincs, akkor tájékoztatót szeretném volna tudomásul venni. Következő napirendi pont. Tájékoztató az önkormányzat égmutatónak állapotáról, a helyzetéről és a bérletekről. Előterjesztő Dr. Nagy Milán pénzügyi ügyrendi műszaki bizottság elnöke, előadója Gémes Gábor Válaszfejlesztési Intéző. Ezzel kapcsolatban a szóbeli kiegészítésre ez ugye tájékoztató a testületnek, hogy lássák azt, hogy milyen ingatlanok olyan vannak bérvadó és milyen ingatlanok rendelkezik a város. Ezzel kapcsolatban van a kérdés volt. Vélemény a hozzászólása. Amennyiben nincs, mivel hogy rendkívül testületülés volt, egyébként napirendi pont nincs, így bezárom az ülés, mindenkinek további szép napot kívánok.